akkor a lányodnak van. Asi, elkezdjük lassan? Neki van. Gyere vele! Egy fia, 18 éves a kislány Sándor a nagy. Megszületett és kérdezték, hogy hívják, nem Sándor. Na de komolyan, onnan komolyan Sándor. Nem hitték el, hogy ilyen nevet adnak még gyerekeknek, hogy Sándor. Mondtam, hogy Hozé Armandót szeretünk. Na, szeretettel köszöntünk mindenkit. Kérem, foglaljatok helyet, és akkor vele csapunk a lecsóba. Figyelj már, te ezt hogy érdemeltek vissza? Nem akarnál rászedni esetleg? Először itt. Mondja, egy szó felé. Ja, megy, tök jó. Meg így jobb, mint tartani, mint tegnap, nem? Ja, köszönjük. Mondja. Nem megyek, de nem megyünk. Pont nem lesz meg Gyertek, Alizi. Hoppá, kis fordul. Nem baj, nyugodtan, látunk. Igen? Én legalábbis igen. Jó, hát akkor vágjunk is bele. Nagyon sok szeretettel köszöntök ismét mindenkit itt a Gordiusz udvarban. Először is szeretnék bemutatkozni, Nyíri Borbála vagyok, kolléganőm Majerik Vera, és Verával együtt gondoltuk ki mi ezt az egész kis fesztiválon való részvételt, illetve az Erdőbénye közösségi régészeti projektet, és erről fogtok ma este hallani. Bakos Gábor kollégánk is úgy volt, hogy beszél, de ő Csehországból jön a nyaralásáról, és beragadtak az autópályán, úgyhogy szerintem nem fog ideérni, úgyhogy majd bennünket kell hallgatnotok a filmkeresőzésről, illetve majd Somát megkérjük, hogy ha hülyeséget mondunk, akkor mondja, hogy jelezze. Először is, hogyha mosdót kell használnotok, azt ott találjátok jobbra, és akkor szerintem vágjunk is bele. Vera, milyen nap van ma? Na, ez csak egy extra információ, hogy a poszt-szovjet régióban, így Oroszországban is ma van a régészek napja. Ez ma van a régészek napja, úgyhogy majd ha van kedvetek, a kedvemért kocinthatunk egyet, hogy minden ásatáson, ami így a térség, tehát hogy az poszt-szovjet térségben van, ott minden ásatáson most nagy buli van. Hús, sült hús, vodka, szóval még a legeldugottabb sátras, folyóban fürdős helyeken is buli van. És Magyarországon nincs ilyen? Van ilyen, csak már mikor júniusban van, de nem veszik olyan komolyan, mint Magyarországon. Hát ez igaz. Nem hallják rendesen, de nem hallottok, hogy egy hátul. Na mindegy. Jó. Ez csak egy háttérinformáció volt, nem? Na, jól van. Akkor Erdőbénye közösségi régészeti projekt, hogy miért is kezdtük ezt a projektet el. Mi Verával mind a ketten erdőbényei származásúak vagyunk, és úgy gondoltuk, hogy jó lenne itt a környékbeli lelőhelyeket egy kicsit nekünk is megismerni, illetve a helyiekkel is megismertetni, hogy milyen gyönyörű és elképesztő lelőhelyek vannak a küszöbükön. Úgyhogy bele is vágtunk ebbe tavaly május környékén, és igazából azzal a nem titkolt céllal indult el a projektünk, hogy a Erdőbénye lakossága az enyhén szólva is szétforgácsolódott itt a szocializmus követő időkben, és a borászat most már kis magánborászatok által dominált szféra, viszont ebben a helyiek annyira nem tudnak belefolyni, nem tudnak belekapcsolódni, és akkor azt gondoltuk, hogy a régészet az esetleg lehet erre egy jó platform, hogy összehozzuk ezt a két társaságot. És akkor csapjunk is bele, vagy nézzük is meg. Tehát ez volt a kutatási tervünk. Erdőbényéről annyit kell tudni, hogy korábban mezővárosi rangot vívott ki magának, amit aztán elvesztett, tehát hogy egy eléggé ilyen hullámzó
történelme van a régiónak, és akkor beszéljünk is a lelőhelyekről. Ez most tudom, hogy annyira nem látszik, meg iszonyú hangya, de ezek a nyilvántartásban szereplő erdőbények környéki lelőhelyek. Ezeket a nyilvántartásba ezek úgy kerültek, hogy vagy terepbejárás során, vagy régészeti szakszolgálat, tehát hogy ilyen szakfelügyelet alkalmával a régészek lejegyzik, hogy lelőhely került elő például egy vezetékfektetéskor, vagy egy csatornásáskor, és ezzel így szépen fölépül ez az adatbázis. És Erdőbénye viszonylag szerencsés, mert elég sok lelőhelyet regisztráltak itt a környéken, viszont mi nem csak erre hagyatkozunk, hanem kutatási projektek is voltak ebben a régióban. Most ezt még nem szeretném így végigvenni, hogy ki és mikor kutatott erre, de nagyon jó alapanyagot szolgáltat ez nekünk, hogy erre jó nekünk alapozni a saját kutatásainkat, és úgy tudjuk, hogy mire számíthatunk. Nem szeretném mindenkit untatni a részletekkel, az a lényeg, hogy itt van egy nagyon erős középkori komponens, meg egy őskori, hogy a kettő között mi történik, az egy ilyen szürke zóna, nem nagyon tudjuk. És amiről ma szeretnék beszélni, az majd meg fogjátok látni, az lesz a Mekecsvár, meg a Nagyrakottyásnak a lelőhelye. Na de hogy is néz ki ez a közösségi régészeti projekt, illetve hogy kell ezt így elképzelni a gyakorlatban? Hát alulról építkezünk, mint láthatjátok, gyerekprogramokkal próbáljuk megszólítani a nagy közönséget, ez akár fesztiválok alkalmával, illetve iskolai bemutatók során is igyekszünk közelebb kerülni a szélesebb közönséghez. Itt az iskolában is tartottunk bemutatót, Bodrogkeresztúri suliban is, illetve hát Erdőbényének ugye nagy szerencséje, hogy van ez a Bormámor Bénye Fesztivál, és mi itt egyéb helyszínként be tudtunk illeszkedni, és itt is gyerekprogramokkal, régészeti foglalkozásokkal, meg előadásokkal, ismeretterjesztő előadásokkal készülünk, és akkor ezen keresztül próbálunk így ilyen csápokat kiereszteni, és bevonzani az érdeklődőket. Hát ezeket szerintem láthattátok délután, aki itt volt, délelőtt szerepjáték van, itt a gyerekek egy nagyon hancúroztak délután, ez tavaly is volt, délután pedig van a miniásatás, a fénykeresőzés, köszönjük Soma ezúttal a kitartást, itt az 1000 fokban, meg az előadások. Na de hát igazából ősszel röffentettük be a projektünket, igazán, így a gyakorlatban. Novemberben volt az Erdőbények közösségű Kapocsal karöltve egy terepbejárásunk. Erre, tehát hogy így meg voltam lepődve, hogy mennyien vettünk rajta részt, tök jó volt. 7-től egészen 77 éves korig, bezárólag nagyon sokan jöttek el, és egy jó hangulatú esemény volt. Fölmentünk a Nagyrakottyásra, úgyhogy ezúton is köszönjük a Valkai Sanyinak a vezetést. És itt egy 18-19. Században működő malomkőbányát térképeztünk fel. Ez már korábban egy regisztrált lelőhely volt, tehát tudtuk, hogy hová megyünk. De érdekes volt látni modern régészeti szemmel, hogy ez a lelőhely hogy is nézett ki. Föltérképeztük, fotókat készítettünk, és itt láthatjátok a dián, hogy mai napig ott vannak a rontott vagy eltört malomkövek, úgyhogy ezt a lelőhelyet mindenkinek ajánljuk egy kirándulás keretében megtekintésre, mert szerintem tök izgalmas. A második bejárásunk, az pedig most volt tavasszal, ez a Tája Mekecsvár nevű lelőhely, ez már nem Erdőbénye közigazgatási területébe tartozik, de itt van gyakorlatilag a szomszédban, és ez is nagyon jól sikerült. Ide is jött egy csomó gyerek,
meg idősebb, meg önkéntes fénykeresős. És egy vaskori megtelepedésnek a nyomait nem találtuk meg, mert ez is egy korábban regisztrált lelőhely volt, viszont sikerült megerősíteni, hogy igen, itt volt egy talán később bronzkori, koravaskori megtelepülés, igen. És amit mindjárt látni fogtam, most Vera előhozza a tablót, hogy csak ezen alkalommal több mint 50 nyílhegyet gyűjtöttünk a késő vaskorból. Tehát nagyon-nagyon-nagyon valószínű, hogy itt valamilyen fajta konfliktus volt. Ezeket a nyilakat kívülről lőtték be az erődített településre. Szerintem Soma, te is említetted, hogy amikor egy másik alkalommal kim voltatok, akkor szintén, nem tudom, mennyit szedtél össze? 30 darab, 25. Aha, tehát hogy itt egy elég intenzív, most így idézőjelben mondom, hogy csata folyhatott, nem tudjuk, hogy egy esemény vagy több esemény, de hogy itt volt valami fajta elég komoly konfliktus. Vagy hogy a nyílhegyek helyen. tipológiája az megegyezik, tehát... Igen, tehát hogy a nyílhegyek tipológiája megegyezik, és ezért gondoljuk azt, hogy ez egy egymáshoz nagyon korban közel álló esemény lehetett. Maga meg a telep is erődített, tehát még a mai napig van egy másfél méteres kősánc, amit meg tudtok nézni, hogyha kimentek. Úgyhogy ez egy nagyon izgalmas lelőhely, szeretnénk ezt később rendesen is megkutatni, majd az ősszel talán. Ja igen, és akkor ide csak így feltettem a nyílhegyeknek a szóródását, nem tudom, hogy mennyire látszik. Az a lényeg, hogy nagyon-nagyon sűrűn vannak a sáncon belüli részen. Bocs, pirossal van, mindegy, szörnyű ez a térkép. Na, de hát aki nem régész, és nincsen tisztában, hogy egy régész hogyan dolgozik, annak most egy nagyon-nagyon gyors bevezetőt szeretnék tartani. Mi régészek mindig megkapjuk azt a kérdést, de hogy honnan tudjátok, hogy ez micsoda, ami előkerül a Földből. Hát erre kétfajta válasz létezik. Egy, hogy több éven keresztül egy régész ezt tanulja, tehát hogy nekünk vannak anyagismeret óráink, ezt úgy hívják, hogy éppen adott korszakon belül minden fél évben más korszakot hallgatunk, és akkor bemehetünk, én az ELTE-re jártam, nagyon szerencsésen én a Magyar Nemzeti Múzeum raktáraiban kísértettem évekig. Ott jön a tanár, és gyakorlatilag előveszi a kincseket, és amiket a régészhallgatók meg is tudnak fogni, megnézhetnek, és akkor gyakorlatilag így gyarapszik a tudásunk. A másik meg, amit itt láttok ezen a dián, hogy a régészet egy kicsit úgy működik, mint egy rendőrségi nyomozás, vagy az orvosi diagnosztika, tehát hogy mindig a hasonlót hasonlítjuk a hasonlóval, ezt úgy hívják, hogy tipológia, és egyszerűen fölütjük a szakirodalmat, és megnézzük, hogy például ez a nyílhegy mihez hasonlít. És akkor így körülbelül be is tudjuk lőni a kronológiáját az egyes tárgyaknak. Na de hát, hogyha esetleg valakit egy kicsit mélyebben érdekelne a mi projektünk, már publikációink is vannak, van egy rendszeres régészeti hírlevelünk, van egy tudományos publikációnk, illetve az Erdőbényei helyi újságban is volt egy megjelenésünk, akik ezek a művek részletesebben érdekelnek, benn van a Borházban, el lehet venni ingyenes példányokat, úgyhogy mindenkit bátorítok, hogy nézzetek bele esetleg. Na de hát mik a projektnek a jövőbeli célkitűzései? Az egyik a koleraoszlopnak az állammegóvása, ezt nem tudom, hogy mennyire tudjátok, de itt a falu határában van ez a koleraoszlop nevű emlékmű, amit az 1830-as nagy kolera járvány emlékére emeltek. Erről majd holnap bővebben
hallhattok, mert holnap egy kollerás tematikus napunk lesz, de az a lényeg, hogy mi ezt az emlékművet szeretnénk felújítatni Verával, amihez a mi részünkről minden szakmai segítséget igyekszünk megadni, viszont azért ennek súlyos anyagi vonzatai is vannak, amit közösségi finanszírozásból szeretnénk megoldani. Úgyhogy itt meg is köszönjük a Jocinak, hogy a képeinek a bevételét azt erre ajánlotta föl. Úgyhogy szépen lassan majd gyűjtögetjük az adományokat, aki teheti, azt nagyon szívesen fogadjuk a felajánlását. Ez egy hosszas folyamat. Itt az Erdőbényei Önkormányzattal is le kell koordinálni kell a dolgokat, a kőrestaurátorral, szóval ez egy hosszas folyamat lesz, de reméljük, hogy a végére érünk valamikor, mert szegény kollerás kő nagyon, nagyon oda van. Úgyhogy a további terveink 2025-re, a tája Mekecsvár, ahogy mondtam, ahonnan ez a sok nyílhegy került elő, mi szeretnénk egy ilyen négyzethálós szondázó ásatást végrehajtani valamikor az ősz folyamán, még nem tudom pontosan, hogy, de ez a terv. A másik a lidar felmérés, amiről majd mindjárt a Vera fog beszélni részletesen, de hogy mi készítettünk egy sorozat lidar felvételt is itt a környező lelőhelyekről, és ezt szeretnénk egy kicsit kibővíteni, úgyhogy majd a kollégáink szintén, miután lehultak a lombok ősszel, nagyon reméljük, hogy el tudnak jönni és segíteni nekünk. Egyébként akit ezek a lidar felvételek, amikről majd a Vera fog beszélni, érdekelnek, azok kinyomtatva is láthatják őket ott felfüggesztve a borházban. Koleroroszlop állap megóvása, erről beszéltem, de előtte viszont nekünk kell készítenünk egy 3D referenciamodellt, úgyhogy azt is remélem, hogy jövő héten meg tudjuk csinálni. Illetve a borászokkal szervezünk egy dűlőbejárást, aminek az a célja, hogy ne csak a helyi lakosok, mert a borászok valahogy mindig kimaradtak ezekből a terepbejárásokból, viszont ők vannak kinn a dűlőkön, ők metszenek, ott járkálnak föl le, simán elképzelhető, hogy lelőhelyeken tevékenykednek jobbra-balra, és igazából egy ilyen figyelemfelhívó beszélgetést, egy párbeszédet szeretnénk velük kezdeményezni. Ez is a szüreti időszak lezárultával kerül majd erre sor. A Csita Norbi felajánlotta, hogy ott az Eresztvénytől kifelé van neki egy marha jó dűlője, közel is van egy regisztrált régészeti lelőhelyre, úgyhogy ideális. És akkor oda kivinnénk az érdeklődő borászokat, és egyszerűen bejárnánk így a dűlők közötti sorokat, és megmutatgatnánk nekik, hogy régészemmel mire érdemes figyelni, illetve hogyan kell, mi az első lépés egy régészeti lelőhelynek a bejelentése során, és akkor így legalább azt reméljük, hogy meg fog indulni egy kommunikáció velük is. És akkor most jönnek a lidar felvételek, röviden, úgyhogy, és akkor majd utána még várunk Gáborra, de te elmondod, és akkor esetleg még Soma, akarsz beszélni a fémkeresőzésről? Pár mondatot. Jó, oké, rendben. Van szó. Jól van, akkor átadom Verának a szót. Akkor a lidar eredményeinkről fogok mesélni, nektek a felvételeket megmutatni, de előtte majd néhány szót ejtek magáról a technológiáról, igaz, én nem vagyok szakember, szóval az lenne a legszuperabb, ha a kollégáim mesélnének róla. Idén tavasszal sikerült végre összehozni ezt a felmérést. A kollégáim Látos Tamás és Zsiga Zsolt végezték el ezt a felmérést. A Erdőbénye menti, amiről már Bori is mesélt, a Mekecsvárat sikerült felmérnünk, a Nagyrakottyást, az Erdőbénye várhegyet, ami az üdülő felé vezető úton elég közel a faluhoz található. Azt mértük fel, a Bogdán tetőt, a Pokolkutat és a Deák völgyet.
Itt láthattok egy ábrát, ami bemutatja a módszert. Tehát egy drónra van rászerelve ez a lidar eszköz, ami lézersugarakat küld a felszínre, és ahogyan visszasugároznak, ezt a kibocsátási és a visszaérkezési időt mérik. Nagyon pontosan, és ebből a különbségből készül egy nagyon pontos, nagy felbontású térkép, 3D-s. Ehhez kellenek már a kollégáink, akik tudják ezt így térképé varázsolni ezeket az adatokat. És egy másodperc alatt így 150-450 jelet bocsát le, tehát hogy nagyon részletes ponthálót, és a GPS segítségével tudjuk így összehozni az adatokat. Ugye, hát az előnyei ennek a lidarnak az, hogy nagyon gyorsan nagy területet tudunk így megvizsgálni, és nagyon pontosat. A hátránya az, hogy viszonylag drága, bár egyre olcsóbb. Például most, hogyha lehet így anyagiaskodni, hogy mennyibe kerülne ez a felmérés, amit egy nap alatt elvégeztek a kollégák. Mondhatok ilyenből, hogyha piaci áron mérnénk, akkor ez 10 millió forint körülbelül. És még az a hátrány, hogy az időjárás tehát hogy nagyon sokat szerveztük, hogy ez összejöjjön. Először vártuk, hogy lehújjanak a lombok, aztán leesett a hó. Akkor azt láttuk, hogy olvadjon el a hó, utána meg beindult a tavasz, hirtelen jött a jó idő, és pont az utolsó napokat sikerült elcsípni, mielőtt lomba borolt volna így az erdő. Ugye, ezt a lidar technológiát használják az önvezető autóknál is amúgy. Tehát, hogy nem csak a régészetben lehet ezt használni, szóval az önvezető autók fölmérik így a tereptárgyakat, és akkor így tudnak így navigálni maguk. Aztán az erdészetben is lehet használni, építészetben, és hát nyilván a régészetben. Borászok és a pincék felmérésében, meg az erdők, meg a dűlők, ugye igen, itt a talajok, a területek, a termőterületek, hogy érdemes szőlőt telepíteni. Aztán még valamit szerettem volna mondani. Igen, Dél-Amerikát például. Meg azt, hogy nekünk is itt a nehézségünk az, hogy ugye a szántóföldeken így viszonylag egyszerűbb helyzetben vagyunk, ahogy a lelőhelyeket szántják, és ott tudunk terepet járni, légifotózást is tudjuk alkalmazni. Az erdővel borított tájakon nincsenek meg ezek az eszközeink, tehát ott nincs egy ilyenfajta bolygatottság, mindenhez nincs mozgatás, és így az erdőben nehezebb kutatni, más módszereket kell alkalmazni. És Dél-Amerikában igen, ott volt egy nagy áttörés 2018-ban a maja civilizáció kutatásában, ott hirtelen 60 000 új épületet fedeztek föl. Ugye ott a dzsungelben, hát ott is ugyanaz a nehézség van, annyi, hogy ott komolyabb lidarokkal vizsgálták, és ott a lombkorona nem zavart be ugyannyira. Szóval fejlődik ez nagyon ez a lidarkutatás. Hát akkor térjünk át a mi eredményeinkre. Tehát itt az erdőbénye Bogdántetőt láthatjátok. Itt fémkeresőzés során vaskori tárgyak kerültek elő, viszont itt a lidar nem mutatott ki nekünk semmilyen elváltozást, amit használhatnánk. Egyedül, amiket itt csíkokat, vonalakat láthattok, azok ilyen koraújkori utak lehetnek, legalábbis mi ezt gondoljuk, szekérnyomok, ilyesmi, de hát még nézegetjük. Minél többet nézzük a felvételeket, annál több ötletünk támad. Ez az erdőbénye Várhegy, ami az üdülő felé van. Ez feltételezések szerint kora Árpád-kori erődítmény, és a tetején amúgy van egy kilátó is. Reméljük, hogy volt itt feltárás vagy szakfelügyelet, mert nagyon beásták ezt. Nagyon ott akkor, ha nem volt semmi, akkor az pont a közepébe beleástak. Igen, és itt láthatjátok mindegy, szóval láthatjátok, hogy a fölött telekhatároknak a vonalát, ez pedig a Szabó Józsefnek a Tokaj-hegy alja albumából egy ábrázolás, hogy milyen
ezt a Lidar is bebizonyította nekünk, hogy milyen magasan felmentek a hegyoldalra a szőlő területekkel. Szóval erre is jó, hogy ezeket segítségből tudjuk venni, ezeket az adatokat. Igen, ez pedig itt a Pokolkút. Nem tudom, ismeritek, hogy ez melyik rész? Hát itt arra. Igen, itt is. Érestől kifelé, ahol igen, ez is igazán izgalmas terület. Igazából itt is a modern, vagyis hát a modern a 60-as években még voltak, sőt kereszt, még Nagy Jéknak a szőlője, ugye ott még 80-as, 90-es években még művelt volt ez a terület, most pedig erdő van. Azután is? De most meg már, igen, de most meg már teljesen erdő az egész, és most így azt mondanánk, hogy ez nem is volt jó, hát mi tudjuk. És ezt a kollégáim, a Látos Tamás rávetítette ezt a kataszteri térképet, és ez is így be azon láthatjátok, hogy ott láthatóak a terekhatárok, és ezt is a Lidar milyen szépen kirajzolja nekünk. Na hát ez a táj a Mekecsvár, amiről már Bori is mesélt, hát ez a legizgalmasabb így nekünk. Szóval látszik, hogy az erődített, oda megyek, megmutatom. Szóval itt ez az érdekes, hogy többször voltunk már kint itt a Mekecsváron, és szabad szemmel ennyire élesen nem láthatjuk így a vonalakat, szóval így az Lidar itt enélkül. Tehát most itt egy szondatervet tudnánk készíteni, hogy hol lenne érdemes megnyitni a legizgalmasabb részeket. És amiket látok élesebb vonalakat, azok mai modern utak. És jobb oldalt látjátok az Arapottyás, és ott pedig a malom, amiről Bori mesélt, ahol volt már felmérés. És itt találtunk még furcsa elváltozásokat. A Bori húga, Nyíri Zsófi segítségével, aki térinformatikus, készített nekünk egy 3D-s modellt, és a GPS alapján konkrétan kimentünk a helyszínre beazonosítani, hogy mik lehetnek ezek, mert nem tudtunk volna képzelni, hogy mik ezek. Ugye, hogy ez az izgalmas, hogy megcsináljuk a műszerekkel, aztán kimegyünk helyszínre, aztán további ötletek jönnek. Látjátok, ilyen kis pontok, vagy ilyen elváltozások vannak, ahol még utak is vezetnek néhol. Nyomjál még egyet vele. Na most, na itt vannak az elváltozások, és akkor Zsófival ki is mentünk ezeket megnézni. És ilyen 10-12 méter átmérőjű, ilyen az erdő talajától eltérő feketés, faszemes, ilyen furaságot tapasztaltunk, és sorra mentünk megnézni így 5-6 pontot. És aztán Zsófi látott korábban ilyen boksát, ilyen szénégető boksát, és hát ezek akkor azok teljesen. Ott láthatjátok hogy tényleg elkülönül az altalajtól, tehát az erdőtalajtól. És így néztek ki ezek a szénégető boksák. Még ezután is utána mehetnénk, hogy melyik év, körülbelül mikor voltak, használhatták ezeket. Hát, köszönjük a figyelmeteket. Még esetleg, ha vannak kérdéseitek, vagy beszélgethetünk. Ja, Soma, gyere akkor, légy szíves. Megkérjük Somát, hogy mert ő a Bakos Gábor kollégánknak a jobb keze, ő minden egyes fémkeresős terepbejáráson részt vett,
Ugye? Mindenhol voltál kint. Úgyhogy most Gábor hangja lesz egy picit. Azt szeretnénk mindenkinek elmondani, hogy Magyarországon a fémkeresős tevékenység, ha nem régész jelenlétében végzitek, az illegálisnak számít. Úgyhogy mindenkit csak bátorítani szeretnénk. Rengeteg közösségi régészeti fémkeresős esemény, alkalom van, be lehet csatlakozni. Mindenkit csak bátorítani szeretnénk, hogy ne a saját szakállára, hanem csatlakozzon be egy ilyen eseménybe, és tényleg nagyon-nagyon sokat lehet tanulni. Én is, mint régész, nagyon sokat tanulok a fémkeresős önkénteseinktől. A másik meg az, hogy ahogy már Vera is mondta, hogy a Zemplén az egy nagyon speciális régió, itt nincsenek nagy, szántott területek, tehát így gyakorlatilag mi csak a lidart, a terepbejárást és a fémkereső műszeres kutatást tudjuk használni, mint régészeti módszer. Úgyhogy akkor át is adom a szót neked. Csak egy pár mondat, nyugi. Na szóval, hozzak a sólyom. Oké, szuper. Én Fazekas vagyok, és 2016 óta veszek részt fémkeresős tevékenységekben. Eleinte a Herman Otto Múzeummal voltam együttműködésben, most pedig a Nemzeti Múzeummal. Amit tudni kell erről az eszközről, ez egy fémkereső műszer, ugye ez a nagy eszközünk. Mindenki látott ilyet szerintem az Ausztrál aranyásóból, vagy egy ilyen Discovery-s felfedezős sorozatban. Ez pedig a pinpointer. Ez van bent ugye a gyerkőcöknek a régészomokozóban is. A nagy eszközt azt arra használjuk, hogy a tárgyakat beazonosítjuk a földön belül. Kis eszköz pedig azt arra, hogy amikor már kiástuk a földrögöt a földből, de még nincsen meg, vagy olyan pici tájról beszélünk, akkor ezzel tudjuk jobban beazonosítani. Mi fémkeresős módszertan tekintve több módszert is használunk. Van a szisztematikus terepbejárás, mint a régészeknél is, szépen négyzethárusan felosztjuk a területeket, illetve van ez az össze-vissza kajtatásnak tűnő bejárási módszer, annak meg az a lényege, hogy minél nagyobb területet lefedve bejárjuk a lelőhelyet, és a potenciális több tárgyat biztosító területet jobban átnézzük a későbbiek folyamán. Tehát én személy szerint úgy szoktam keresőzni, hogy eleinte kajtatok én is mindenfelé, majd mi szoktuk nevezni, utána, hogyha van egy komolyabb gócpont, ahol fémtárgyak összegyűltek, például ott a nyílhegyek esetében is, akkor akár több órára is le tudok ragadni. Amit pont felhozott Boris, ez a nyílhegyes téma, hogy múltkor 30 darabot szedtem össze, ez egy ilyen bő 40 négyzetméteres környékről jött össze, így 3 óra alatt. Tehát kövek alatt, gyökerek alatt, mindenhova bebújva megtalálgattam ezeket a nyílhegyeket. Ami még érdekes, nem tudom, hogy tudjátok-e, hogy működik ez a fémkereső műszer. Ez egy elektromágneses elven működik. Különböző elektromágneses sugarakat bocsát le a földbe a műszer, és a visszavert sugarakból tudja bedetektálni maga a tekercs, milyen fémtájról beszélünk. Minden egyes fémnek más a vezetőképessége. Más a vezetőképessége a vasnak, az alumíniumnak és az aranynak. Amint bedetektálja a tárgyakat, fémkeresőműszer, nekünk itt a kijelzőn, hogyha úgy van körbeadom a gépet, meg tudja azonosítani, hogy vasról van szó, nemesfémről van szó, hogy éppen milyen tájról van szó. Minden mellett a sugaraknak a visszaverődéséből azt is be tudja detektálni a gép, hogy körülbelül milyen mélységről van szó. Ez nem feltétlenül mindig mutat helyes információt, de azért mondhatni, jól teljesít. Nagyon sokszor kérdezik azt, hogy milyen fémtárgyakat tudunk ilyenekkel találni. Akármilyet. Tehát a legutolsó szegektől kezdve egészen az aranyérmékeny gyűrűkön át mindent. Többször kaptam már olyan kérdést, hogy kinek mi a legértékesebb találata. Ezt én általában úgy szoktam definiálni régészeti szempontból, vagy anyagi szempontból. Én már találtam aranygyűrűt, ezüstérmét, de találtam olyan kert a lovasfigurát is, ami egyedüli volt nálunk a környéken. Tehát nekem az is egy hatalmas kincs volt. Mindenkinek más a szerelemgyereke, nekem is más a szerelemgyerekem, úgyhogy igen. A másik téma, hogy
Nem tudom, hogy ki hallott róla, vagy ki nem hallott róla. Én ugye úgy kezdtem ezt az egészet, hogy én még gépészista voltam, gépészetre jártam az Andrássy-ba, mindig is régész szerettem volna lenni. Aztán meg Bakos Gabinak, illetve a csapatnak köszönhetően csak előtt vettem magamon, és megcsináltam a Miskolci Egyetemen a régész szakmát. Úgyhogy idén már én is azt mondhatom, hogy a kollégátok vagyok. Sikeresen lediplomáztam, úgyhogy itt az új nemzedék. És ezekkel a programokkal, ezekkel a közösségi programokkal egyre jobban azt veszem észre, hogy a fiatalságot is tudjuk arra buzdítani, hogy a régészet igenis fontos a jövőre való tekintettel is. Tehát egyre jobban kezd kihalni ez a szakma, egyre kevesebben diplomáznak le, mi is 4-en diplomáztunk a 17 főből, ez is egy eléggé drasztikus szám a Miskolci Egyetemen, és minél több embert be tudunk vonzani ebbe a szakmába, annál nagyobb lesz az utánpótlás ráta. Esetleg valakinek valami kérdése, vagy ilyesmi a fénykeresőzéssel kapcsolatosan, vagy ilyesmi. Bármivel kapcsolatosan, mert tudok válaszolok, amire nem. Vagy akkor Zoliék megpróbálnak rá válaszolni. Mindent hall. Köszönjük szépen! Ha a Gábor esetleg még időben megérkezik, akkor lehet, hogy majd becsatlakozik, de szerintem erre már nem fog sor kerülni. Ja, még egy gyors gondolatot. Hogy Bori is mondta, Bárki részt vett ezeken az alkalmakon. Ez tényleg arról szól, hogy közösségépítés, csapatépítés. Mi is nyitottak vagyunk akárkinek a jelentkezésére. Felkeresnek engem, Bakos Gabit, a Nemzeti Múzeumot, tudunk nektek helyet biztosítani. Akár itt megyén belül, akár országszerte bármerre. Tehát az a lényeg, hogy az illegális filmkeresősöket, azokat valahogy likvidáljuk ebből a közegből, tehát hogy ne járjanak ugye lelőhelyekre, és minél több ilyen jellegű illegális keresőst tudunk bevonzani a legális keresőző is felé. Tehát Mindjárt. De kilobognak igen? Persze. Vannak különböző eszközök erre, igen. A lidarral is úgy ki lehet szűrni, és minket magnetométer, hasonló. Igen. Van a mélykereső műszer. Az mélykereső. Tehát ezek különböző földradarok, talajradarok. Ezekkel nem csak a fémtárgyakat tudjuk kiszűrni, hanem egy nagyobb objektumot is. Tehát egykori váraknak a falmaradványát, vagy bármi ilyesmi dolgot. Tehát az nem csak specifikusan fémtárgyaknak az észlelésére van, hanem különbözőkre is például. Tehát lelátunk fel a talaj alá, és akkor be tudjuk határolni, merre voltak. Szoktunk, csak az már költségesebb mutatvány. Az olyan, mint a lidar. Úgyhogy az nem minden lelőhelyen engedélyezett dolog nekünk. mennyire hat volna? Hány méterre? A talajradar? Fú, Bori, olyan 1,5-2 méter, valahogy úgy. A fémkeresőnél meg szintén fel szokott merülni az, hogy mennyire lát le a műszer. Ezt nagyon sok embertől hallottam már, és mindig azt mondom, hogy változó. Függ a talajnak az összetételétől, a fémtárgynak az állapotától, a mienségétől, milyen anyagból készül. Érmék esetében alapjával van a földben, vagy az élével van a földben. Nagyon sok mindentől függ. Mennyire tömör Még a attól föld, is. gondolom, mennyire tömör a föld. Attól is, igen. Mennyire köves, vagy maga a talaj mennyire ásványos. Hát az ásványos talaj meg tudja zavarni a gépeket, sőt vannak olyan kőzetek, amelyek alapból tartalmaznak fémet kis mértékben, azokra is képes jelezni a gép. Nem tudjuk szelektálni őket. Plusz az ilyen gépeknek, mint ami például nekem is van egy olyan rossz tulajdonság, hogy például az alumíniumot és az aranyat ugyanolyan hanggal jelzi, ugyanazzal az értékkel jelzi, mert nem képes különbséget tenni vezetőképesség szempontjából. Ez egy közép-felső kategóriás gép, ami nekem van, de a legtöbb gép nem képes szelektálni, külön szelektálni őket. Nem tudjuk kiszűrni. Szóval amikor megláttam azt, hogy 40-42-es jelen van, az lehet egy alumínium doboz is, lehet egy aranytárgy is. Nagyon magas tisztaságban. Tessék? A kiemelésnél kiderül. Igen. Vagy örülök, vagy nem. Igen. Úgyhogy
Amit még érdemes elmondani kereső szempontjából, ez olyan, mint a horgászat. Tehát nagyon sokan azt hiszik, hogy kimegyünk a szántóföldre, erdőbe, és Kánaán van, sok régészeti leletek vannak mindenhol, nincsen semmi szemét, de még a legbelső turistaösvénytől elhagyatott erdőségekben is találunk kupakokat, sörös dobozt, helles dobozt, mindent, ahol az ember nem is gondolná. Úgyhogy ez tényleg egy olyan hobbi, hogy nagyon nagy türelem kell hozzá. Ezt meg tudjuk csinálni. És akkor ez hogy működik, hogyha te találsz valamit a fémkeresővel, akkor egy régész oda megy, és akkor elkezdi kiásni? Vagy Ez úgy működik a csapaton belül, hogyha találunk valamit, és nincsen 30 cm-es mélység alatt, igen, akkor azt kiáshatjuk. Akár régész közreműködés nélkül is. De, hogyha depozitumban van a tárgy, tehát más tárgyak is vannak a vonzás körzetében, akkor nem szabad kiásnunk, akkor régész kell hívni. Illetve nálunk csapaton belül úgy működik a dolog, hogy minden egyes kollégának, mert én kollégának nevezem őket, rendelkezni kell egy GPS készülékkel, ez egy Normátóra GPS készülék. Rendelkezni kell ásóval, keresővel, egyéb felszerelésekkel. Minden egyes kiásott tárgynál fel kell vennünk a GPS pontot. Ezzel rögzítve, hogy a tárgy hol került elő az adott területről. Ezt később ugye, amikor kiértékeljük a lelőhelyet, mint ahogy Verának az előadásán is látszott, különböző pontokkal tudjuk őket rögzíteni a térképeken belül, és akkor szóródási térképet tudunk belőle alkotni. Különböző tárgycsoportokra specializálok például, mint ebben az esetben a nyílhegyekére. És ezekből a szóródási térképekből gyönyörűen látszik, hogy tegyük fel, honnan érte a támadás a párat, vagy hol voltak a királyi csapatok a középkorban, hol voltak a várvédő csapatok a középkorban, meg a várnak a területén, milyen vehemens volt a harc. Tehát a nyílhegyek szóródásával azt is látjuk, hogy az egykori várfaltól, tegyük fel, egy 20 méteres körzetben vannak a nyílhegyek, vagy akár 80-90 méteres körzetben is elmennek. Ez is egy nagyon érdekes képet alkot arról, hogy amikor a 20 méteres körzetben vannak a nyílhegyek, akkor a várvédők konkrétan lefelé lőttek, mert olyan gyors volt a roham. Amikor 80 méter, akkor volt idejük a vérésre. Több nyílhegyet találunk akkor, és nagyobb távolságban. Hogyha nincs idejük, mert gyors a roham, akkor kevesebb nyílhegy, kisebb távolságban. Akkor inkább a szemtől szembe face-to-face harc jellemző. Esetleg még valami kérdés? Gondolom, hogy nem csak hobbiból mentek ki, hanem célzott. Célzottan is. Hogy hova érdemes menni, felhasználva nagyjából a hely. Vannak olyanok, amikor tegyük fel földművesektől kapunk bejelentéseket, hogy kerámiát találtak a földterületükön, vagy emberi maradványok kerültek elő, csontmaradványok, akkor ki szokták hívni az illetékes múzeumot, az illetékes múzeum megvizsgálja a területet, gyorsan tart egy szemlét, megvizsgálja, hogy lelőhely lehet-e, ha még nincsen bejelentve, vagy nem. És akkor... Egy személy, aki ott halálozott. Persze, az is előfordul. Tehát itt mindig történik egy ilyen felmérés, hogy érdemes lelőhelynek bejelenteni azt az adott helyet, vagy nem. Tehát, hogy szorványosan fordulnak elő a kerámiák, vagy embermaradványok, vagy nem. De minden egyes nagyobb beruházásnál ott is szintén ki kell hívni a régészeket, mert ugye ez kötelező, tehát jogilag meg van határozva, hogy minden épületbővítésnél, gyárbővítésnél nekünk próbafeltárásokat kell végezni az adott területen, hogy működhet az építkezés vagy sem. Tehát akkor szelvényeket szoktunk ásni, megnézzük, hogy még tart a lelőhely, nem tart, és csak azután szabad építkezéseket folytatni, amikor ezeket a területeket feltártok. Például Szikszó-hegyánál nekem ez volt a tapasztalatom, több éve vagyok ott is a csoport által meghirdetett vezetőként, és ott is mindig ez van. Amint a hegyán szeretne terjeszkedni, nekünk ki kell vonulni, le kell vonulni a teljes területet, megnézzük, hogy van-e objektum, vagy nincs objektum. Ha nincs objektum, akkor mehet az építkezés, ha van objektum, fel kell tárni, ki kell szedni mindent, és csak utána mehet. Hogyha az egy hónapig tart, akkor egy hónapig tart. 2-2, de van egy időkeret, amit nekünk is tartani kell, meg a hegyának is be kell nyelnie ez esetben, hogy nekünk itt kell lenni. Úgyhogy ennyi.
De egyébként eléggé érdekes ez a földművesekkel történő kapcsolat is, tehát valaki bejelenti az ilyen jellegű anomáliákat a területén, valaki meg nem, mert fél, hogy kivonják a területét a mezőgazdasági munkálatokból, meg azért van az, hogy a régészekkel nem mindenki van jó viszonyban, tehát ez is egy hídlegős dolog. Sajnos már többször volt olyan, hogy nem hívtak ki minket időbe, és teljes falvak, egykori falvak tűntek el, így, hogy beszámították a területeket. Ez mindig is egy nagy probléma volt a régészet szempontjából, hogy a folyamatos talajműveléssel ugye aprózódnak a kerámia darabok, eltűnnek az objektumok, minél mélyebbre és mélyebbre haladnak a különböző évek során a vetésekkel, aratásokkal, és így sajnos eltűnnek ezek az egykori települések. És ez egy szomorú része a régészetnek, de ilyen kell vele. Meg ugye elhordódnak például a halmok, ilyet is tapasztaltunk, nem egyszer, nem kétszer. Mert ugye a traktoros csak annyit vesz észre, hogy hát ez csak domb, egyre kisebb, és feltűnik. Úgyhogy igen. Még valami esetleg? Lelőhelypusztulás, igen. Szóval, hogy ez egy konstans dolog, már a rómaiak is elhordtak előző építményeket, középkorban elhordtak római kori építményeket, tehát hogy ez nem egy újdonság. A másik, amit szeretnék mondani, itt a horgászos példádra visszatérve, hogy ezt a Vészabó Gábor szoktam mondani, aki nekem az egyetemen a témavezetőm volt, hogy a filmkeresőzés az nem rekreációs sport. Hogy ez nem olyan, mint a horgászat, ahol az ember befizet egy bizonyos összeget, és akkor elmegy horgászni, és akkor mit tudom én, ha elfogynak a halak a halastóból, akkor jön a konténer, és betöltik a következő adagot, hanem itt, ha mi hivatalosan föltennénk ezeknek a lelőhelyeknek a listáját az internetre, és mindenki számára nyilvánosan elérhető lenne, akkor az a sajnálatos helyzet Magyarországon, hogy rengeteg az illegális fémkeresőzés, és ez ellen küzdünk mi régészek és a fémkeresős önkénteseink, hogy mindezt egy ilyen legális ernyő alá próbáljuk hozni, mert egyszerűen, hogyha folyamatosan rabolják a lelőhelyeket, az nem olyan, hogy tesznek bele halat, hanem az a lelőhely az el fog pusztulni egy idő után, és már nem lesz ott semmi. És ezt nem azért mondom, mert én régész vagyok, meg irigy, meg mit tudom én, hanem azért gondolni kell a következő generációra is. Tehát, hogy nekünk is vannak gyerekeink, unokáink, akik életéből esetleg a történelemnek egy olyan szelete fog hiányozni, ami ki tudja, hogy milyen jelentőséggel bír, úgyhogy mindenkit szeretnék. Tudom, hogy ez sokszor elhangzik, hogy jaj, a gyereknek vettem egy fémkeresőt, hogy otthon a kertben keresőzzön, de sajnos ez nem így működik, hogy ezt felelősséggel végezzük mindannyian, és szeretnénk mindenkit bátorítani, hogy csatlakozzon hozzánk, múzeumokhoz, tanuljon, ismerje meg a múltat, és jöjjön egy jót játszani, úgymond velünk, legyen egy jó kirándulásnap, érezze jól magát a csapatunkkal, úgyhogy somáékkal, mindenki tök jó fejű, úgyhogy gyertek. Köszönjük szépen. Köszönjük. Zenét.